Az égi segítők azt mutatják erre a hétvégére, hogy spirituális védelem alatt állsz, úgyhogy nyugodt lehetsz, megnyugodhatsz. Érzek egy ilyen kis aggodalmat felőled, mert azt érzem, hogy sugároznak rád mindenféle negatív energiákat kívülről, és azt érzem, hogy ezek ilyen negatív vélemények, negatív kommentek, tehát ilyen negatív beszéd az, ami így feléd sugárzik, és olyan, mintha ezt így éreznéd. És hát arra hívják fel a figyelmedet az égi segítők, hogy ők melletted vannak, védelmeznek energetikailag, és egy ilyen kis energetikai buborékba raknak téged, amiről lecsapódik ez az összes negatív energia, amit ugye beszélnek rólad, vagy azok a szavak, azok a negatív energiájú szavak, amiket feléd irányítanak az emberek. Tényleg ez bármilyen formában megjelenhet ezen a hétvégén, igazából érezni fogod, hogy melyik igaz rád, és arra hívnak az égi segítők, hogy ne engedd be a gondolataidba ezeket a negatív energiákat, mivel ugye energetikailag megvédenek téged, viszont ugye a szavak szintjén, hogyha így beengeded a gondolataid közé, és akár elbizonytalanítanak ezek a vélemények, akkor azok ugye negatív hatással lesznek rád. Tehát tudd, hogy energetikailag maximálisan védve vagy ezekkel az energiákkal szemben, ezekkel a szavakkal szemben, viszont arra neked kell ügyelned, hogy így a fejedben ne férkőzhessenek be ezek a negatív vélemények, így gondolatok szintjén. Tehát ne engedd magad elbizonytalanítani, állj bele az erődbe, állj bele a belső egyensúlyodba, és tudd, hogy igazából védelmezve vagy, és hogy ezek a vélemények nem rólad szólnak, nem neked kell velük foglalkoznod, nyugodtan kizárhatod őket, hiszen az égiek melletted vannak és segítenek téged. Érzek egy ilyen energetikai fásultságot, fáradtságot emiatt, mert valamilyen módon ezek merítenek téged, vagy eddig merítettek. Tehát azt érzem, hogy te mindenképp éber lettél erre, hogy valakik negatívan beszélnek rólad, hogy valakik negatív véleményekkel illetnek téged, és hogy ezek ilyen pici törést okoztak rajtad, és igazából erre hívnak az égiek, hogy állj újra bele az erődbe, hívd vissza az erődet, és tudd, hogy egy varázslatos teremtménye vagy Istennek. Igazából hagyd, hogy áramoljon a szeretet az életedben, hagyd, hogy az öröm áramoljon benned, és tudd, hogy tényleg védve vagy. Ezt nagyon sokszor mondom, mert nagyon erőteljes üzenete ez az égieknek, és érzem ezt a támogatást így a hátam mögött most, úgyhogy nagyon-nagyon erősen védelmeznek téged. Úgyhogy ne aggódj semmilyennel kapcsolatban. Viszont ugye ez már megtörtént, hogy egy picit lemerítettek ezek a dolgok, mivel éber voltál rájuk, ezekre a véleményekre, úgyhogy most kezd el magadat visszatölteni, kezd el magadat ezen a hétvégén feltölteni, olyan dolgokat csinálni, amik örömmel töltenek el, olyan dolgokat csinálni, olyan dolgokat választani, amikben így a szeretetet érzed, és amik így emelik a rezgésedet, amik segítenek a belső békédet megtalálni, a belső egyensúlyodat újra megtalálni. Azt mutatják még az égi segítők, hogyha folyamatosan aggodalmaskodsz, hogyha folyamatosan éber szeretnél arra lenni, hogy ki milyen rossz dolgot mond rólad, akkor az egészen erősen blokkolja a harmadik szemedet, és így a koronacsakrádat is. Valahogy ezt az elbizonytalanodást érzem abból, hogy előjön ilyenkor az önbizalomhiányod, elkezdesz magadban kételkedni, hogy biztos jó-e az, amit csinálsz, biztos okés-e az, amit csinálsz, és teljes ilyen önmegkérdőjelezésbe mész át, és aztán ilyen identitásválságot is érzek nálad. Úgyhogy tényleg fontos erre figyelned, hogy ne engedd ezeket be a belső világodba, használd ezt az erős szűrőt, húzd meg a határaidat abban, hogy mi az, amit beengedsz a belső világodba, mert nem kell ezekkel a dolgokkal foglalkoznod, így
így ezt üzenik az égi segítők, hogy ezekkel ne foglalkozz. Ugye arra is felhívják a figyelmedet, hogy ezért nyilván nem lehet mindent kizárni, minden véleményt kizárni, mert akkor teljesen elzárod magadat attól, hogy reflexív legyél. Tehát most nem arra buzdítanak az égiek, hogy mindenkinek mindenféle fajta véleményét zárt ki, hanem ezeket a negatív véleményeket, amikkel igazából nincs dolgod, mert azt mondják az égiek, hogy nincs velük dolgod, ezért ezekkel most nem kell foglalkoznod, de természetesen ahhoz, hogy fejlődni tudj, sokszor érdemes meghallgatni a külvilág véleményét is, hogy ők mit, hogy látnak, és nyilván az emberek nagyon sokszor tükröt tartanak számunkra, úgyhogy nem szabad ettől teljesen elzárkózni, csak most a hétvégén arra hívnak az égiek, hogy ezekkel nem kell foglalkoznod, mert ezek nem rólad szólnak, ezek nem neked szólnak. Egy ilyen fókuszváltást is érzek igazából, hogy nagyon szépen tudsz arra fókuszálni, amit el szeretnél érni a terveidre, most nagyon-nagyon szépen tudsz fókuszálni, és egy ilyen varázslatos energiát érzek ezekből a tervekből, úgyhogy tápláld a fényeddel ezeket a terveket, tápláld a varázslatoddal ezeket a terveket, és ezek igazából egy csodálatos új kezdethez tudnak elvezetni téged. Csak ugye még érlelgetned kell ezeket a terveket, még egy kicsit mélyebbre kell menned ezekben a tervekben. Azt érzem most, hogy minthogyha már így a tengerbe lennél, már így haladnál lefelé, úgymond búvárkodnál, és ugye a tengerfenéken van ez a kincses láda, amihez el szeretnél jutni, amit ki szeretnél nyitni, amiben maga ez a varázslatos energia van. És azt mutatják még az égi segítők, hogy nagyon erős lesz az intuíciód ezen a hétvégén. Csodálatos letöltéseket fogsz kapni jelek formájában, fénykódok formájában, és hogy merítkezz meg bátran ezekben a csodálatos letöltésekben, ezekben az információkban, mert hogy nagyon ilyen szent és szakrális információkat érzek, és úgy érzem, hogy ez így a terveddel van kapcsolatban. Úgyhogy igazából, hogyha sikerül ez a fókuszváltás, akkor egy csodálatos hétvéged lehet. Tehát nem negatív véleményekre fókuszálj, hanem a saját belső világodra, a terveidre, az álmaidra, arra, amit meg szeretnél valósítani, és akkor egy csodálatos hétvégét tud lenni. Azt mutatják az égi segítők, hogy a terveden is áldás és védelem van, és nagyon erősen védenek téged is, miközben ezen a terven dolgozol, miközben ezt a tervet hozod igazából ide le a fizikai síkra, mert úgy érzem, hogy már valahol lélekszinten, a szív szintjén már ez így kialakult benned, már ez így megszületett benned, csak még ide a fizikai síkra szeretnéd lehozni, és ehhez kell ez a varázslat, ez a belső erő, hogy itt is megszülethessen a fizikai síkon. Hát csodálatos üzenet lett ez, kedves, és hát szeretettel hívlak a Facebook csoportomba, ahol hosszabb csoportválasztós videókat találsz, havi egy vezetett meditációval készülök a csoporttagoknak, ahol igazából tudunk egymással kapcsolódni, valamint egyéb tartalmakkal is készülök. A Facebook csoport linkjét a videó leírásában megtalálod. Gyere és építsünk együtt egy szeretetteljes közösséget!